Hello! Nézzük meg a terminálban a munkákat. A terminálba belépve két dologgal is kezdhetünk, vagy egy munkára, vagy egy gépre jelentkezünk be. A tevékenységek gombra kattintva láthatjuk azokat a munkákat, amelyeken éppen dolgozunk, de ez a lista most üres. Tehát kezdjünk egy munkát. A megjelenő listában az összes munka látszik, amelyek közül kézzel is választhatunk. Vagy a kezünkben tartott kinyomtatott munkalapon lévő vonalkód segítségével indítjuk a munkát. Most kézzel választunk munkát. A kiválasztás után a munka részletei látszanak, illetve azok a lehetőségek, amelyek adottak, úgy mint jó darabszámot és időfelhasználást jelenthetünk rá. Selejt darabszámot jelenthetünk rá. Szüneteltethetjük a munkát. Elhagyjuk a munkát. Végül pedig a munkát lezárhatjuk, azaz befejezzük. Mi most jó darabszám jelentést fogunk végezni. A megjelenő felület pontosan olyan, amelyet az irodai dolgozók láthatnak a jó darabszám jelentésekor. A jó mennyiség jelentése esetében megadjuk az elkészült darabszámot, aminek hatására a Prothost rendszer kiszámolja a felhasznált időt, amit természetesen módosíthatunk is. Egyedi gyártás esetében a darabszám általában egy, és a tevékenységre fordított idő megadása a lényeges elem. A Prothost ERP rendszer pontosan tudja, mennyi jelenthető le maximálisan egy munkaműveletre. Mert tudja azt, hogy mennyi a tervezett mennyiség, illetve azt, hogy az előttünk lévő munkafolyamat már hány darab jó mennyiséget jelentett le. Tehát ha az előttünk lévő selejtet csinált vagy nem készült el még a teljes mennyiséggel, akkor a kezdő mennyiségünk kevesebb lesz a tervezetnél. Előfordulhat az is, hogy több annál, hiszen ha az első munkaművelet megengedi azt, hogy a tervezetnél nagyobb mennyiséget lehessen rájelenteni, akkor az a mennyiség kíséri végig a munkát az összes műveleten keresztül. Az elhangzott összes feltétel figyelembevételével a Prothost rendszer pontosan megmondja, mekkora darabszám jelenthető le maximálisan ebben a pillanatban. Továbbá látható az, hogy erre a műveletre mennyi jót és selejtet jelentettek már korábban. A következő feladat a felhasznált anyagok megadása. A rendszer a beállításoknak megfelelően már kitölti a szükséges mezőket, amely értékektől természetesen eltérhetünk. A példában nem keletkezik hulladék vagy melléktermék, úgyhogy a darabszám jelentés tulajdonképpen el is készíthető. Látható, hogy a jó mennyiség megváltozott. A selejt jelentése pontosan olyan, mint a jó jelentése, csak első lépésben ki kell választanunk a selejt keletkezés okát. A munka szüneteltetésének hatására a munka felfüggesztett állapotba kerül. Tulajdonképpen ez azt jelenti, hogy elmegy a dolgozó szünetre, vagy éppen haza és másnap folytatja a munkát. A munka elhagyásával a munkáról kijelentkezik a dolgozó, ami innentől kezdve újra elérhetővé válik, a korábban látott elkezdhető munkák listájában. Ezt a funkciót használhatjuk a műszakváltás esetében is. A munka lezárása annak a befejezését jelenti, azaz az összes darabot jóra vagy selejtre jelentettük, tehát a művelet véget ért. A főképernyőre lépve látható, hogy a munkánk ott van a listában, és arra kattintva újra eljutunk annak a kezeléséhez. De új munkát is kezdhetünk, aminek hatására már egyszerre két munkán dolgozunk. Ami mind a tevékenységek listájában, mind pedig a főképernyőn látható lesz. Vegyük észre, hogy a munkára való bejelentkezés arra a két gépre is berakott minket, amihez a munkák hozzá voltak rendelve. Köszönöm a figyelmét! Ha többre is kíváncsi, akkor látogasson el a weblapunkra. Vagy töltse le a demónkat és győződjön meg arról, hogy a Prothost vállalatirányítási rendszer az, amire szüksége van. Viszlát!